A tűzcsap. Mi is az? Tűzcsap. Olyan megmagyarázhatatlan dolgok, mint például miért visíti le a kutya a tűzcsapot? Mert magas, vékony, és olyan intenzív színei vannak, amik hozzáviszik a kutyákat. Hozzák. Igen, vonzák, hát most sietek beszélni, hát most... Igen. A fehér és a piros. Fehérek már nem annyira fehér, de mindegy. Ebből szedik a vizet, hogyha tűz lenne. Ezért nevezem én vízcsapnak. Csak mert tűz ellen De van. én vízcsapnak nevezem. Nem tudok, mindegy. Hát igaz, nem mindegy. Most a következő kérdés, miért vannak ilyen kis szarok? Tudjuk. Kérdezem meg az anyuszüleit, anyut, aput, mert ők okosabbak, mint mi. Ja, meg a kiskutyát. Miért van ez? De tudják tekerni, hogyha a tűz ellen víz kell. Tűz ellen víz kell? Nem víz ellen tűz, nem mindegy. Nem. Hát. Mit is szimbolizálnak ezek a kis színek? Tüzet. És a vizet? Azt a fehér? Nem. Tudom. És miért van fűben? És miért van fű? És miért létezünk mi? Te! Én! Sziasztok! De miért?